Azt szerettük volna, hogy a családi nevelést vigyük tovább. Ezt a harmóniát, amit a családban megértünk, ezt vigyük tovább. És akkor persze utána ez nagyon pontosan kategorizálódott, hogy kerestük a kereszténységet, a magyar néphagyományt, az énekeket, a zenét, a családiasságot és a természetet a nevelésben. És akkor hát így alapítottuk meg a Búzaszem iskolát, mert a környéken nem volt olyan iskola, ha ezeket szépen így egységben megtaláltuk volna. A jó agyfejlődéshez és agyműködéshez 2 dolog szükséges. A mozgás és művészeti élmények. Mozgás és művészeti élmények. Hát itt vagyunk Kodálynál. A zenét be kell vinni oda, ahova való, a gyermeknevelésbe, az általános iskolába. Be kell tenni az általános iskolába. És akkor a szülőnek a hatása is tud érvényesülni. És azt találták, hogyha 1 órát lóg a neten, a közösségi oldalakkal foglalkozik, akkor az már érzékelhető kognitív visszafejlődést okoz. Mitől veszi el, amikor 4-5 órát lóg egy gyerek a neten, akkor éppen a mozgástól és a művész élményektől fogja elvenni az időt. Tehát amellett, hogy káros, másrészt elveszi öntől az időt, ami viszont hasznos lenne. Hát itt van a népdalok világa, és itt van a zene világa. Mindegyik népdal, vagy majdnem mindegyik népdal felél egy lelki gyakorlattal. Hát ugye megint csak Kodályt lehetne idézni, hogy az elődök kultúrája 1-2-re elpárolog, ha minden nemzedék újra meg nem szerzi magának. Szeretettel köszöntöm a Magyar Kodály Társaság podcast adásának nézőit, hallgatóit. Fülei Balázs vagyok, én zongorista vagyok, de most abban a szerepben ülök itt újra, mint a Magyar Kodály Társaság társelnöke, és vendégeimmel a zenéről, a zene fontosságáról, a zene társadalomjavító hatásáról és egyéb transfer hatásairól beszélgetünk. Ezúttal a vendégem Horváth Szilárd, televíziós műsorvezető és a Búzaszem Katolikus Általános Iskolának az igazgatója. Szeretettel köszöntünk. És köszönöm a meghívást, és szeretettel köszöntöm én is a nézőket. Szilárd, téged nagyon sok helyen látni, hallani, mindenhol elmondasz nagyon sok információt a zenéről, a hangszeroktatásról, az éneklésről. Ezekkel már sokan találkozhattak, és itt is buzdítom a kedves nézőinket, hogy érdemes Szilárd műsorainak utána nézni. Honnan jött ez neked? Volt kezdetben hangszertanulási, éneklési élményed, vagy ez egy későbbi etap volt, és valahonnan te ezt felszedted, és rájöttél, hogy ez egy nagyon fontos része az életednek? Amikor a gyerekeim nőttek, akkor gondolkodtam el igazán azon, hogy lehet gyermekeket nevelni. És ez hozta az elképesztő változást az életünkben. Kinek nem, igen. Igen. Mondjuk azt hiszem, hogy tényleg újraírja az embernek a programját sokszor. Igen, de ez olyan szempontból is újraírta, hogy mi akkor tértünk meg a feleségemmel. Egyszerűen azt láttuk, hogy ott van valaki a kiságyban, aki ide érkezett hozzánk, mi nem is értjük, hogy pontosan hogyan, és nem tudjuk, hogy fogjuk megvédeni. És hogy itt kell, hogy legyen valaki más az életben, aki ezt nekünk adta, és aki megvédi. És jól értem, hogy hangszer meg ének, ez addig nem is volt? Vagy te nem, a feleségemnél volt, ő zenei általánosba járt már eleve, én normál általános iskolába jártam, és megtagadtam az zongoratanulást, amikor a szüleim szerettek volna beiratni, zongorát tanulni, akkor én ellenálltam, és aztán ők letettek róla. Ez már abban az időben is úgy volt, hogy vagy sport, vagy zene? Te találkoztál ezzel a választóvonallal? Nem, én egy kis falusi iskolába jártam Zalába. 1, 3, 2, 4, így voltunk együtt alsóban. Tehát ez ott nem nagyon merült fel. De én sportoltam egyébként, atletizáltam nagyon sokáig, úgyhogy, és hát most is futok egyébként, amikor csak tehetem. Kanyarodjunk vissza az énekhez, ott állunk igen. A csecsemő felett képzeletben. Igen, és a feleségem folyamatosan énekelt nekik, és aztán utána, amikor nőttek a gyerekek, akkor már én gondolkodtam el jobban azon, hogy rendben, hogy fogjuk őket nevelni. És akkor azt gondoltuk, hogy hát valahogy úgy, ahogy itthon, hogy a feleségem énekel nekik, de majd énekelni fog a tanítónő, vagy nem fog énekelni, hogy lesz ez majd később. Ez ösztönös volt, vagy tudatos? Nem teljesen ösztönös volt. Mert semmiféle
semmiféle tudatosság nem volt benne. Azt szerettük volna, hogy a családi nevelést vigyük tovább. Ezt a harmóniát, amit a családban megértünk, ezt vigyük tovább. És akkor persze utána ez nagyon pontosan kategorizálódott, hogy kerestük a kereszténységet, a magyar néphagyományt, az énekeket, a zenét, a családiasságot és a természetet a nevelésben. És akkor hát így alapítottuk meg a Búzaszem iskolát, mert a környéken nem volt olyan iskola, ha ezeket szépen így egységben megtaláltuk volna. Kodály idejében és Kodály hatására, ugye az ének az egy központi téma volt Magyarországon, a kórusok működése, a különböző találkozók, versenyek, valahogy ahogy mondják ma a felhasználó számára ez olyan közérthető csatorna volt, hogy a zene az úgy létezik. A te tevékenységedben van egy visszatérés ehhez? Tehát neked ez példaként szolgált, vagy valamilyen más úton, módon került be az iskolába? Én emlékszem az E-osztályokra, a mi iskolánkból is. Az E-osztály volt tulajdonképpen a legjobb osztály. Ott voltak azok a gyerekek, akik aztán később hát nagyon sokra vitték. Ez mint zene. Ez mint zene. Ők intellektuálisan is nagyon jók voltak, de jó közösség is volt. És ez már akkor feltűnt egyébként valamennyire. Amikor én egyébként az első néptánc lépéseimet megtettem, akkor 50 esztendős voltam, majdnem elestem a saját lábamban. Mindig nagyon szerettem a népzenét, jártam koncertekre, jártam táncházakba, csak soha nem álltam fel, mert gátlásos voltam táncolni. De 50 éves korára leveti az ember ezeket a gátlásokat. Szerencsés esetben. Igen. És akkor, és hát azóta, ugye, és van felnőtt néptánc, azóta is a Búzaszemben mi járunk továbbra is. Most már legényeseknél tartunk, de hát már ugye pedig nem vagyok legény. Na, hát ez a helyzet. Apropó gátlások, mondod, hogy segített a kor, de szerintem a közösség is sokat segít, és az együtt zenélés jóval könnyebb, mint egyedül kiállni egy hegedű kis darabba, zongora kísérettel talán. Így van, és ezt látom a gyerekeinken egyébként, amikor egy táncházban muzsikálnak, és ott vannak 30-an, akik kobzáznak, citeráznak, hegedülnek. Ugye az, hogy ő maga mit csinál a hangszerén, az kevéssé hallatszik, de együtt ez mégiscsak nagyszerű. És van olyan, aki biztosan nem azt játsza, amit a többiek, ő oroszlánnak képzeli magát, pedig még kismacska, de majd oroszlán lesz, és előbb-utóbb úgy fog muzsikálni, mint a többiek. Szerinted Kodály elképzelései korfüggőek, vagy bárhol megteremthető az a világ, amit ő megálmodott a zenén keresztül? Hát az, hogy mindenkinek kell a zene. Ez egy kodályi gondolat, hogy mindenkinek. Ez biztos, hogy időtálló. Nagyon, szerintem szinte minden, amit idézünk tőle egyébként időtálló, majd térjünk is vissza időnként erre, de először nézzük meg ezt, hogy a zene mindenkinek kell. Mit mondanak az agykutatók? Azt mondja a Frany Tamás, a Magyar Tudományos Akadémia elnöke, agykutató, hogy a jó agyfejlődéshez és agyműködéshez 2 dolog szükséges. A mozgás és művészeti élmények. Mozgás és művészeti élmények. Hát itt vagyunk Kodálynál. Persze, hogy mindenkinek kell. Ahhoz, hogy jól gondolkozzon. És én is szembesülök azzal az iskolában is, hogy el akarnak hoznánk hozni egy kislányt, akinek a bátyját nem akarták hozzánk hozni. És akkor megkérdezem a szülőket, hogy de hát a bátyját miért nem hozzánk akartátok hozni? És akkor az a válasz, hogy azért, mert a kislány ilyen művészi érzékű, tehát neki egy olyan iskola kell, ahol a művészi érzéket fejlesztik, a fiú pedig olyan matek agyú volt, és neki nem szükséges a művészet, mert ő matek agyú, de hát ez nem így van. Annak, aki igazán jó akar lenni matekból, nagyon szükséges a művészet, mert teljesen másként fog gondolkodni. Azt is tudni fogja, amit nem tanult meg, mert új kapcsolatokat tud összehozni. Ugyanez a helyzet a fizikával, a szövegértéssel. 1972-ben Kokas Klára mérte fel ezt először. Ugye Kodály tanítvány volt, meg akarta nézni, hogy az Z-osztályokban mi a helyzet. Az Z-osztályokban napi legalább 1 énekóra biztosan volt, és azon kívül még kórus és egyebek. És azt találta, hogy az Z-osztályok ugyanonnan indulnak elsőben, általános iskolában, mint a többiek, de eltelik 4 év, és mindenben jobbak lesznek. Szövegértésben, matematikában, közösségi, szociális dolgokban mindenben jobbak. És ezt azóta nagyon sokan megnézték. Megnézte utána
Barkóczi Ilona és Plé Csaba 1977-ben. Ők Kecskeméten nézték meg. Talán a Kodály iskolát és más iskolát vetettek össze. Ugyanezt találták. És azóta vizsgálják rendszeresen, mindig ugyanez jön ki. Hogy 10-15-20% itt eltérés van a mennyiségben. De hogy egyszerűen aki zenél, az jobb lesz matekból, jobb lesz szövegértésből, jobb lesz szociális készségekből. De hát azt kell, hogy mondjuk, hogy ahhoz, hogy valaki igazán jó legyen matekból, ahhoz kell a muzsika. A normális agyfejlődéshez, ahogy Frany Tamás mondja, kell a muzsika. Még egy dolgot hozzátehetünk egyébként, hogy mozgás, művészeti élmények és nagyon jó személyes kapcsolatok. Ezt mostanában érdemes hozzátennünk a digitalizáció bejövetelével. Szerinted a tapasztalatod szerint kinek van a legnagyobb ráhatása, és itt most válasszok külön, hogy gyermek vagy felnőtt, egy gyermek esetében, hogy ő egyáltalán énekeljen, hangszerhez nyúljon, ugye ott a szülő, ott a tanár, ott vannak a társak, és ahogy mondod, ott van a média, a kütyük, a rengeteg ráhatás, ami ömlik felénk. Elég, ha csak bemegyünk egy üzletbe, vagy bármilyen helyre. Éppen a múlt héten voltam egy étteremben kollégáimmal, és azt emeltem ki elsőnek, hogy azért választottam ezt a helyet, mert nincs zene. Tehát, hogy értjük egymás hangját, és lehet beszélgetni, és nincs ez a parfümszerű zeneáradat, mert ez szerintem nem szolgál másra, mint hogy elfedjük magunkat, vagy be tudjunk bújni valami mögé. De visszatérve a kérdésemhez, hogy miben érzed a legnagyobb ráhatást manapság, mert lehet, hogy régen teljesen egyértelmű volt, hogyha a szülő játszott hangszeren, és volt otthon hangszer, volt egy kis cselló, volt egy hegedű, akkor a gyerek is odament, és pengette, és hozzányúl. De azért most szerintem itt akár az iskolának, akár a tanároknak is sokkal nagyobb ráhatása lehet. Hú, nagyon sok mindent érintettél, úgyhogy kezdjük ott, hogy elképesztő vizuális és zenei környezetszennyezésben élünk. Zaj környezetszennyezésben, nevezzük inkább így, ne is zenének. Zaj és vizuális környezetszennyezésben. Tényleg nagyon nehéz élni ebben. Ne feledkezzünk meg az illatokról sem. Nem tudom, megfigyelted-e, hogy mióta ugye nem lehet bent dohányozni, én legalábbis itt a fővárosban járdán nem tudok úgy menni, hogy ne végig cigifüstbe kelljen mozognom, tehát ez is már egy illathatás. Igen. És hát a parfümök piaca szerintem meg nem is tudom, 10-szereződött, tehát minden egyes ember különböző takaró illatfelhőkben úszva próbál érvényesülni, és ez olyan mélyre megy, tényleg az embernek így azt hiszem, olyan manipulatív erővel hat az illat, mint ahogy a zene is, ami szól. Ugye külön iparágak vannak arra, hogy szálloda lobbiban, hogy áruházban, hogy éttermekben milyen zene szóljon az étvágy vagy a vásárlási kedvnek a növeléséhez. Így van, hát ez is egy környezetszennyezés, és úgy befolyásolnak bennünket, hogy szinte észre se vesszük. A zenénél az a helyzet, hogy szerintem a szülőnek most is alapvető szerepe van. De a szülő ezt a szerepét nem tudja érvényesíteni, mert a gyerekeket betesszük olyan iskolákba, ahol esetleg nincs zene, és akkor rögtön kérdéses, hogy a gyermek hozzájut-e. Ráadásul a magyar zeneiskolai rendszer arra épül, hogy van az iskola, napközben, majd utána valamikor 2, 3, 4 órakor van a zeneiskola. És adott esetben mondjuk 6 órakor, vagy fél 7-kor teljesen kifáradt. Aznap már 10 órát dolgozott. Gyerekekkel kell muzsikálnia a zenetanárnak. Szerintem ez így nincs rendben. Tehát a zenét be kell vinni oda, ahova való, a gyermeknevelésbe, az általános iskolába. Be kell tenni az általános iskolába. És akkor a szülőnek a hatása is tud érvényesülni. Egyébként csak nagyon, nagyon nehezen tud érvényesülni. Egyébként is ugye az iskolával szemben nagyon sokszor van egy kiszolgáltatottsága a szülőnek, egyeztetnie kell a saját maga értékrendjét, elképzelését a kínálattal. Szerencsés esetben ez találkozik, de hogyha nem találkozik, akkor meg még küzdelmesebb. Mi ezért alapítottunk iskolát, tehát nagyon, nagyon átérzem a szülőknek az ilyen típusú érzéseit. Mi kínáltunk egy lehetőséget, egy olyan iskolát, ahol a gyerekek bejönnek reggel 8-kor, és alsóban legalábbis fél 4-ig megkapják az általános iskolai oktatást is, a művészeti oktatást is, és még a szükséges fejlesztéseket is. És
így tudnak hazamenni, és otthon a szabad játékra van lehetőségük. Szóval az iskolarendszernek az egyik problémája az, hogy a gyerekeket bepréseli a korosztályos, hát mondjuk úgy, hogy börtöneikbe. 6 évesek együtt vannak, 7 évesek külön vannak együtt, 8 évesek, és így tovább. Tehát ez az osztályszerkezet, ahogy megcsináltuk, nyilván nem nagyon lehet másként megcsinálni. De ahol csak lehet, ott fel kell ezt egy kicsit lazítani. Fel lehet lazítani cserkészettel, ahol idősebb gyerekek vezetik a fiatalabb gyerekeket. Fel lehet lazítani a zenével. Amikor egy kis kamarazenekarban, vagy egy táncházban, vagy bárhol máshol együtt muzsikálnak, együtt énekelnek gyerekek. Vagy vannak fiatalabbak és idősebbek. Drámával kapcsolatos foglalkozásokkal, színjátszó kör. Így van, de ahol csak lehet, fel kell borítani ezt a rendszert, mert nincsen rendben, hogy még kialakulatlan, identitású, erkölcsű, etikai gondolkodású gyerekek egymást nevelik. És persze arra fogják nevelni, hogy ezt ne csináld, mert inkább csináld azt, mert sokkal menőbb. Tehát egy ilyen dologgal biztos, hogy meg kell küzdeni a szülőnek akkor, amikor a gyermeke zenei nevelésén gondolkodik.
visszatérve a közösségi élményhez, egy nagyon távoli analógia jutott eszembe. Vegyük egy kicsit azt a kort, amikor még nem voltak mobiltelefonjaink. Ugye ott volt a játszótér a házak között, és az egy találkozási pont volt. Az általad említett különböző korosztályok, kisiskolások, nagyobbak, randizó kamaszok, legalábbis városi környezetben oda lementek. Ma ez, én nagyon sokszor figyelem a játszótereket, mert én is érintett vagyok benne, tehát sokat járok, nem csak magam, hanem a gyermekeimmel, és figyelem a játszótéri társadalmat. Szerintem kevesen vannak a játszótéren, ugye szerintem, de nem tudom, hogy meg tudsz ebbe erősíteni, a játszótérnek a fogalma kiszorult az okostelefonoknak, meg a videózás, meg a nyomkodásnak a környezetébe, és emiatt elmagányosodnak a gyerekek szerintem, vagy magányban töltik az idejüket. Ugye ebből a szocializációból azért elég nehéz megfogalmazni egy szülőnek, hogy gyere és játsszál együtt valakivel, vagy menj a színjátszókörbe, hiszen ez egy magába húzó spirál, nem? Igen, hát a gyerekek kezéből ki kell venni ezeket az eszközöket. Ez ma már, ha megnézzük a tudományos adatokat, nem kétséges. Hát itt semmiféle tudományos kétség nem merülhet fel. Egyszerűen az a helyzet, hogy a gyerekek kezéből a személyes képernyőket, tehát okostelefonok, tabletek, vagy azok az eszközök, amelyek személyes képernyővé változtathatók, mert ugyan ott van az asztalon, de a szülő magára hagyja a gyereket azzal az eszközzel, és azt csinál azon, amit akar. Tehát egy laptop is lehet személyes képernyő, meg egy asztali személyi számítógép is. Ki kell venni a digitális játékokat a kezükből, és ki kell venni a közösségi oldalakat. Hogy meddig, itt már csak az lehet kérdés, hogy óvodában nem kell, az biztos, semmilyen képernyő egyébként, semmilyen, tehát teljesen szükségtelen. Hogy alsó tagozatban nem kell, az is biztos. Felső tagozatban jó, hogyha 14 éves korig ezt ki tudjuk húzni, vagy 16 éves korig ezt ilyen típusú kütyűmentességet. De ez nagyon fontos elmondani, hogy ez nem azt jelenti, hogy nem tanítjuk meg őket a digitális kultúra különböző dolgaira. Először is a digitális kultúra az szerintem nem géphasználat, hanem algoritmikus gondolkodás. A kotta az algoritmikus gondolkodás. A tánckotta is algoritmikus gondolkodás. A Rubik kocka is az segíti. A táblajáték szintén az algoritmikus gondolkodás segíti, amint a titkosírások is. Az egy kódolás. Tehát tulajdonképpen programozunk vele. Gép nélkül meg lehet tanítani a gyerekeket a gép gondolkodás módjára. És akkor nem azt a gépet tudja majd használni, hanem gondolkodni tud a gép módján, következésképpen bármilyen gépet képes lesz majd használni. Ez az egyik nagyon fontos dolog, hogy tanítjuk őket, de másként, nem feltétlenül géphasználattal. Amikor pedig gépet adunk a kezükbe, akkor nagyon lehatároltan, és csak a célnak megfelelően. Tehát legyen digitális kultúra órájuk, ha kell, akkor minél később, annál jobb, szerintem jobb lenne 7.-8-ban, de ha 5-ben azt is lehet kezelni valahogy, de nagyon cél szerint használni ezeket az eszközöket, és nagyon lehatároltan. Erre vannak nagyon jó programok egyébként, amiket lehet követni. De ez nem jelenti azt, hogy a zsebükbe teszünk egy szórakoztató központot. Ugye az okostelefonra azt szokták mondani, nem az eszköz a problémás, hanem ahogy használjuk. Hát ez jól hangzik, de nem így van. Ez az eszköz addikcióra van tervezve. Amint a közösségi oldalak is addikcióra vannak tervezve. Ugye arra van kitalálva ez a rendszer, hogy minél többet töltsenek ott, mert akkor jön a pénz a reklámokból. Tehát ezt nem tehetjük ki a gyereket ennek. Ki kell venni a kezükből. Ez minden nevelésnek ma a 21. században az alapfeltétele. Adott egy környezet, adott ez a tény, hogy ebben élünk, ez van. Hogyan tudod megerősíteni azt a gyermeket, akinek mondjuk a szüleinek nincs energiája, ideje? Azért tegyük hozzá, hogy kivenni ezt az eszközt, azért az egy vállalás a szülő részéről, hiszen ő a legtöbbször azért adja az eszközt, hogy ő időt nyerjen magának, és ezáltal ugye elveszíti, amit a gyerek felé kellene fordítania. De hogyan védjük meg a gyermeket, hogyan álljunk ő mellé, vagy tehát hogyha ő azt mondja, hogy tehát magától nem fogja azt mondani, hogy én inkább énekelni szeretnék, vagy csellózni, ott vagy egy közösség, vagy a szülő, kinek van a legnagyobb hatása? Vagy te találkoztál azzal, hogy tanár hatására
ez a dolog mozdulhat akár a szülő felé is? Egyéni megoldás ennek nincs. Nincs egyéni megoldása. Van ez volt a kérdésem. Igen. Ennek nincs egyéni megoldása. Családi megoldása sincs. Az is egyéni megoldás, hogyha körülötte nincs egy olyan közösség, amelyik hasonlóan gondolkodik. Ugye mi a Búzaszem iskolában így gondolkodunk. 2018-ban kivettük a gyerekek kezéből a családokban is ezeket az eszközöket. Vagyis a családok kaptak egy elképesztően nagy lehetőséget, hogy a gyerekeiket természetes módon neveljék. Itt nem arról van szó, hogy tiltunk, hanem egyszerűen az egész iskolában nincs. Ez minek nevezhető? Egy buboréknak? Vagy egy védő búrának? Manapság? Egy táguló buboréknak. Mert nagyon sokan jönnek hozzánk, néznek bennünket, és követnek bennünket. Ahogy nő a sötétség, úgy nő az igény a világosságra. És ugye most már látják a szülők is, hogy milyen hatása van a gyermekekre ezeknek az eszközöknek. Tudományos tények egyértelműek. Tehát itt IQ csökkenés van az eszközök miatt, a fejlettnek nevezett országok fiataljainál. Itt agyszerkezetváltozások vannak, a fehérje szerkezet megváltozik. Éppen a memória pályákat, meg a tanulást támogató fehérje szerkezet változik meg az agyban. Most már azt látom, hogy először kicsiket kezdtek vizsgálni, 2 éveseket, 3, 4, 5, 6, 7, 8, most a 12-13 éveseknél tartanak. 2025. december 1-én jött ki az utolsó olyan tanulmány, amit láttam. 12-13 éveseket vizsgáltak, hogyha 1 órát közösségi oldalazott egy gyermek, azt nézték meg, hogy az milyen hatással van rá. 1 óra az semmi. Ahhoz képest, hogy egy 12-13 éves gyerek már 4-5 órát lóg a neten különböző platformokon. Jobb esetben. 1 óra. És azt találták, hogy ha 1 órát lóg a neten, a közösségi oldalakkal foglalkozik, akkor az már érzékelhető kognitív visszafejlődést okoz. 1 óra. Igen. Tehát szóval erről beszélünk. Szerintem előbb-utóbb a felnőtteket is elkezdik vizsgálni, nekünk is meg kell találni az egyensúlyt, mert nálunk is biztos, hogy ront sok mindent. Tehát már vannak ilyen felmérések, hogyha most kitennénk ide egy okostelefont, akkor kevésbé emlékeznénk egymás mondataira. Mert valahogy elvonja a figyelmünket. Tehát ez már eleve egy ilyen típusú addiktív eszköz. Szóval ezt szerintem nagyon fontos ide tenni, hogy nincs egyéni megoldás, de közösségi megoldás van. De mi a tét? Ugye azt mondtuk, hogy mozgás és művészi élmények kellenek ahhoz, hogy egy gyermek agya jól fejlődjön. Hát ezt nagyon könnyű kimondani, de ugye a mozgáshoz idő kell. A művészeti élményekhez szintén idő kell. Na most, és nem csak a gyereknek, hanem a szülőnek is, hiszen ő viszi oda, vagy ő hozza el, vagy ő van ott vele. Igen, hát meg kell oldani. Igen, hát nyilván jó olyant valahogy kidolgozni, olyan rendszert, amiben ez egy helyen van. Igen. Ezért jó, hogyha az iskolában megkapja, az általános iskolában megkapja. De ugye mitől veszi el, amikor 4-5 órát lóg egy gyerek a neten, akkor éppen a mozgástól és a művészi élményektől fogja elvenni az időt. Tehát amellett, hogy káros, másrészt elveszi öntől az időt, ami viszont hasznos lenne. Tehát ez így együtt rendkívül kellemetlen. És ki mondja el a gyereknek, hogy neki az valóban hasznos? Tehát ki tudja átfordítani azt a gondolkodást, hiszen ott van ez a beszívó magával. De nincs ott, hát nem kell oda tenni. 14 éves korig nem kell oda tenni. Ez a helyzet. Igen. És ugye, ha megnézzük ennek az időmérlegét, hogy mi a helyzet ezzel. Az edzéseknél nem tudom, hogy van, de most mégiscsak beszéljünk akkor a zenéről. Ugye azt szoktuk mondani, hogy egy 8000 óra alatt, hogyha valaki egy kicsit tehetséges, akkor nagyon magas szinten meg tud tanulni zenélni. Ez így nagyjából rendben van? 8000, hát azért az már koncertező színvonal. No. Tehát az már egy ilyen szakmai tudás, abban azért már benne vannak a sikerek, kudarcok, az már mondható egy zenei pályás tevékenységnek. Jó, akkor mondjuk igen. Így, hogy egy tehetséges gyermek 8000 óra alatt eljuthat addig, hogy eljut a színpadig. Megvan bőven. Jó. Bőven. Rendben. Egy mai 14-15 éves gyerek ezt 4 esztendő alatt elszórakozza az okostelefonján. Ez azért egy elég megdöbbentő adat. Elég megdöbbentő adat. Azt mondhatjuk, hogy élete során megtanulhatna, hát hogy számoljuk ezt, mondjuk 6 vagy 7 hangszeren világszínvonalon zenélni.
és helyette elszórakozza. Ez 28 év, amit elszórakozik egy gyerek ma az idejéből az okostelefonján, hogyha majd a 80-90 éves korig elél egyáltalán. Döbbenetes ez a megállapítás, csak nem tudom, hogy mennyire releváns erről beszélni úgy, hogy van-e alternatíva? Hát az alternatíva az, hogy kivesszük a kezükből, és másra fordítjuk az idejüket. Ugye azért egy 14 éves gyerek nem maga dönt az életéről, hanem a szülő felelősség, hogy döntsön róla. Ha ő épp idegrendszerű gyermeket szeretne, akkor kiveszi a kezéből. Ha nem szeretne épp idegrendszerű gyermeket, akkor nem veszi ki. Egyszerű a képlet, tudom, hogy ez most nagyon sarkosan hangzik, de mérjük a gyerekek idegrendszeri érettségét, amikor bejönnek hozzánk. Igen, most azon gondolkodom, hogy tegyük fel, hogy nem tudom, 100 évvel ezelőtt, amikor egy ökörrel szántottak mondjuk több napon keresztül egy területet, ma pedig ugye gépesítve meg tudják csinálni mondjuk 3-4 óra alatt, akkor a maradék időben tud Tolsztojt olvasni, nem? Vagy akár meg tud hallgatni egy szimfóniát. Ez volt a gondolat, igen. Tehát azért az élet sok területén megvan ez a mit csinálhattunk volna helyette, sőt, szerintem az egész életünk abból telik, hogy hogyan osszuk be jól az időnket, vagy hova helyezzük az értékeinket, hova helyezzük azt a súlyt, ami előre visz, csak a gyerek ugye magától ezt még nem tudja, és sokszor a felnőtt is az én meglátásom szerint gyerek marad felnőtt korára. A szülők, nem lehet a szülőket kárhoztatni ezért, hogy nem tudják ezeket az adatokat. Mondtam ezt a felmérést, ezt egy Berzley nevű kutató csinálta a Pennsylvania Egyetemen, és ő 3 gyermekes apa. És azt mondta a kutatás végén, a Washington Postnak nyilatkozott, hogy 2 gyermekemnek 12 éves korában adtam okostelefont. A harmadik most 9 éves, és biztosan nem kap 12 éves korában, mert hát látom a hátrányait. De hogy ő egy kutató, aki most 2025-ben a saját kutatása kapcsán döbbent rá arra, hogy a másik 2 gyermekénél rosszul cselekedett. Tehát el kell mondanunk a szülőknek, és nem szabad kárhoztatni őket, mert honnan tudná? Hát most ebből a podcastból majd tudja, meg sok helyről már tudhatja, de azért ez nem annyira világos, hát ugye amikor ez rászakadt a világra, az 2010, 11, 12, akkor kezdték el kutatni. És mire az eredmények megjöttek, az első eredmények azok 2015-17 körül érkeztek, tehát nem olyan nagyon régen. A vizsgálati eredményekről kicsit forduljunk a te személyes benyomásaidra, noha azok nem feltétlenül kivetíthetők nagyobb területekre vagy számokra, hiszen személyes élmények. Viszont úgy, mint Kodály Zoltán, ugye te is ott vagy a gyerekek között. Kodályt rengeteget lehetett látni az iskolákban. Egyébként egy nagyon csendes ember volt. Kedves kollégám, a most 93 éves Botvai Károly, aki még Kodály tanítvány volt, Gordonka művész, Kossuth Díjas Gordonka művész. Valamelyik nap kérdeztem tőle, hogy van valami emléked, amit Kodály tanított neked, mondott neked, ugyanis népzenére járt hozzá, illetve játszott is neki. Azt mondja, semmi. De mondom, ez hogy lehet? Azt mondja, nagyon csendes ember volt, nem szólalt meg soha. Ellenben mindig azt kérte, hogy a tanteremben úgy legyenek kinyitva az ablakok, hogy rá legyenek csukva a kilincsre, tehát hogy amelyik oldalán nyitjuk, azt behajtjuk, és ráhajtjuk a másikat, és így van egy folyamatos szellőzés. Én, mint fiatal konzis, ezt már Kodály módszerként örököltem a szellőztetést illetően, tehát ez volt a Kodály módszerű ablaknyitás. Viszont azt mondta, hogy Kodálynak szintúgy, mint Bartóknak időnként volt egy-egy ilyen elejtett szava, ilyen, hogy meg lehet, vagy szép, vagy valami hasonló biztató kifejezés, és Kodály is rengeteget volt gyerekek között. Te egész nap gyerekek között vagy, ezt jól képzelem, ugye? Azért... Hát nagyjából ugye van más munkám is, és járok oda is, de amikor az iskolában vagyok, ott vagyok közöttük, igen. Mi az most mondok egy számot, 3 olyan legfontosabb élményed, amit biztos vagyok benne, hogy már tábortűznél is lehet, hogy elmeséltél, vagy esetleg baráti találkozásokkor, ami egészen megdöbbentett azzal kapcsolatban, hogy miben másak azok a gyerekek, akik zene oktatásban részesülnek, akár így a napi tanulmányokba beágyazva. Naponta megdöbbenek ezen, mindig újra meg újra, és elképesztő visszaigazolás.
múltkor a 7-eseink mentek tanulmányi kirándulásra egy olyan helyre, ahol bekötötték a szemüket, és bekötött szemmel meg kellett becsülni 1 percet. Meg ugyancsak bekötött szemmel le kellett sétálni 30 métert. Egy kötél mellett lesétáltak 30 métert bekötött szemmel. Nem látták egymást. És egészen megdöbbentő volt, hogy az ottaniaknak is, akik vezették ezt az egész foglalkozást, hogy a búzaszemes gyerekek 1-2 másodperc különbséggel megbecsülték az 1 percet. Gondolod, hogy az időérzék a zenéhez Zene, ritmus, időérzék, meg a valóság. Tehát nincs a kezükben az, ami a valóságtól eltávolít. Tehát ők képesek a valóságot érzékelni. Abszolút. Mert a digitális világ nem vonja el a figyelmüket a valóságról. Ugyanez van a 30 méter. Igen. Ugyanez volt a 30 méterrel. Hogy 1-2 méter különbséggel meg tudták becsülni. És akik ott voltak, azok alig hittek a szemüknek, mert hogy akik mennek oda, és ugyanezt csinálják velük, ott ilyen 30 másodperces eltérések vannak. Meg 10 méteres eltérések vannak. Tehát ugye, és ez jelzi ennek a nemzedéknek a viszonyát a valósághoz. Van-e kommunikációs hatása? Ahogy a gyerekeink egymás, tehát nálunk az ilyenek, hogy zaklatás, a másiknak a semmibevétele, természetesen vannak, de nagyságrendekkel ritkább, mint máshol. Mert az érzelmi intelligenciájuk nagyon magas szintű. Tehát ahogy bánnak egymással, persze ez nem csak a zenétől van egyébként, hanem reggel egy beszélgetőkörrel kezdünk az iskolában. És ezen a beszélgetőkörön örömök, bánatok jönnek elő, és a gyerekek pedig megtanulják kimondani az érzelmeiket, és megtanulják mások érzelmeit megbecsülni, meg mások érzelmeiben osztozni is megtanulnak. És ezek biztos, vagy hát, és akkor erre jön a zene. A zene az, hát gyönyörködöm a gyerekeinknek a kifejező készségében. Azért most ez itt a szóbeliség kora, ami eljön. Ugye a Gutenberg galaxis után most ez a digitális világ, amiben mindannyian élünk, ez lehetőséget ad a szóbeli kifejezés módokra. És az, aki nem lesz jó kifejező készségű, az a mesterséges intelligenciát sem tudja majd jól kezelni felnőtt korában. Mert az kell kifejezőkészség, meg kell tudnod fogalmazni azt, amit szeretnél tőle. Most hogy lehet ezt elérni? Hát itt van a népdalok világa, és itt van a zene világa. Mindegyik népdal, vagy majdnem mindegyik népdal felél egy lelki gyakorlattal. És nézem a gyerekeimnek a szövegértését. Mentálhigiéniás terápia. Igen, egy terápia. Szokták mondani, ugye, hogy zeneterápia, hát ez itt a megelőzés. Amikor még nincs baj, ez itt a megelőzés. De hát és ezeknek a műveknek a születése is ebből fakad, tehát örömök, bánatok, persze, házasságkötés, családi események szülték magukat a műveket, a spontaneitás. És nézem a gyerekeink szövegértését, és azt látom a gyerekeink szövegértésén, hogy nagyon-nagyon magas szintű. Képesek az árnyalatokat megkülönböztetni egymástól. Hát az egyik ilyen sztori, amit szoktam mesélni, hogy azt mondta az egyik gyerekünk, hogy Szilárd bácsi, megyek be pakolni a termünkbe. És mondtam neki, hogy mondd inkább nem ilyen német gyökerű szóval, mondd azt, hogy rakodni. És erre azt mondja nekem ez a kisfiú, hogy igen, rendbe teszem a málhámat. Összerámolom. Szóval még egyet rátett. És ez a kifejezőkészség, ez nagyon sokat fog hozni nekik felnőtt korukban. Dolgoznunk kell még azon, hogy nagyon jól tudjanak majd kiállni közösség elé. Ez lesz a következő, mert zenélni könnyen kiállnak, de hogy szóban is könnyen kiálljanak. Tehát van dolgunk az iskolában, ott mindig van dolog egyébként. Ugyanez a helyzet a matematikai készségeikkel, hogy ugye néptáncolnak. A néptánc az egy térbeli foglalatosság. És azt tapasztaljuk a gyerekeinknél a matematika órán, hogy a térgeometriában jobban eligazodnak. Képesek térben elképzelni azt, amit a térgeometriában hát lerajzolva egy lapra látnak. Tehát, és van még valami, ez szintén a zene,
és zene, tánc, és hát a művészeteknek a szerepe, hogy a matematika tanárunk figyelte meg, hogy a gyerekeink, ha megkapnak egy megoldást, azt persze értékelik, de nem kezdik el zubbonyként ráhúzni minden matematikai feladatra, ami hasonló, hanem elkezdik megnézni, hogy van-e valami új, van-e másik út. Tehát ez a kezdeményezőkészség, a kreativitás, ez nagy mértékben jellemző őket. Van-e más vonásrend vagy új rend a zenélésben? Igen. Hát a zene, az ugye az agykutatók mondják a jobb és bal agyfélteke közötti kapcsolatokat, ehhez én nem értek, csak olvasom a tanulmányaikat. Képzeld el, egészen döbbenetes, hogy professzionális kiadású kottákban, amikor nagy műveket tanul akár egy vonós, akár egy zongorista, hogy ugye új rendek vannak beleírva. Tehát valaki 5000 eurót kap azért, hogy beúj rendezzen egy kései Beethoven szonátát. Miért kéne nekem az ő új rendjét játszani? Hát mindenkinek más a keze, más a kényelmes. Szerintem annyira felesleges. Itt ugyanazt arról beszélek, amit te mondasz, hogy csak egyféle megoldás van. Tehát van egyébként egy pár kivétel, amikor maga a szerző javasol új rendet, de annak többnyire zenei befolyása van. Szóval, és Kodályt említetted, ugye Kodálynak van hát annyi, azt mondod, csendes ember volt, de annyi jót írt vagy mondott, amit lejegyeztek. Nem volt tétlen, igen. Igen. Szóval az egyik ilyen mondása, hogy eddig azt mondta az iskola a népnek, hogy felejtsd el azt, amit tudsz. Én majd megmondom neked, hogy mit kellene valójában tudnod. És mi azt mondjuk a népnek, hogy a te kultúrád az alapja mindennek. És hogyha arra alapozunk mindent, akkor lehetsz a jövőben sikeres. És mi ezt csináljuk tulajdonképpen a Búzaszemben. Igen. Hogy elővettük ezt a népi kultúrát, és közben belegondolunk abba, hogy milyen lehetett az a nép, amelyik táncolt, énekelt és zenélt, mert ha nem táncolt volna, nem énekelt volna és nem zenélt volna, akkor egyszerűen nem lett volna párja, nem lettek volna közösségi eseményei. Tehát az elképzelhetetlen volt 100-120 évvel ezelőtt, hogy egy ember ne énekeljen. Nézem az első világháborús katonanaplókat. Meséltünk egymásnak a lövészárokban. Felnőtt férfiak a lövészárakban mesélnek egymásnak, mert így lehet elviselni a borzalmakat. Nyilván otthon is meséltek. Igen. Tehát azoknak a gyerekeknek még meséltek. Akinek mesélnek, az 6 éves korára másfél évvel előzi meg szövegértés és egyéb fejlődésben is, szociális készségekben is azt a társát, akinek nem meséltek. Megfordíthatjuk, az, akinek nem meséltek, 6 éves korában már másfél évvel le van maradva attól, akinek meséltek. És így tovább a zene, tánc és egyebek. Csak belegondolok abba, hogy milyen lehetett az a társadalom, ahol ugye látjuk most a tudományos eredményeket, ugye 10-15-20%-kal jobban teljesít mindenben az, aki zenél, énekel, táncol. Milyen volt az a társadalom, ahol mindenki zenélt, énekelt és táncolt? Szóval biztos, hogy olyan büszkék lehetünk-e magunkra a 21. században, hogy ilyen részterületekben nagyon jók vagyunk. Hát Kodály Bartókkal együtt lényegében ezt a gondolatot próbálta behozni a városba, és hát olyan közmegbecsülésnek örvendett, hogy azért a döntéshozók felé is nagyon jól tudta érvényesíteni az elképzeléseit, szándékait, és amit én nagyon fontosnak találok, hogy nem a saját előmenetelére. Tehát a Kodály valahogy mindig a társadalomban, a köz javában, vagy a magyarok felemelkedésében, nem jó ez a szó, inkább azt mondanám, hogy érzékenyülésében, fejlődésében gondolkodott. Ez ma szerintem egy olyan ritka emberi tulajdonság, általában mindenki próbálja saját magának becserkészni azt, ami oda lepottyanhat a közjavító dolgokból. Egy reneszánsz ember volt. Nagyszerű munkát végeztek el, nem csak ők egyébként, hanem 1820-ban vagy 23-ban jelent meg az első magyar népmesegyűjtemény, az első komoly gyűjtés, Ungarische Volksmärchen néven, német vagy címen, német nyelven jelent meg Pozsonyban,
Ezt tekinthetjük tulajdonképpen a népmesegyűjtés, zenegyűjtés, táncgyűjtés egyik első pillanatának. És innen kezdve most már 200 éven keresztül magyar népzenegyűjtők, mesegyűjtők, táncgyűjtők nemzedékei dolgoztak ezen. Én nem hiszem, hogy van még egy olyan nép a világon, amelyik ilyen szépen, ilyen tökéletesen összegyűjtötte a néphagyományát. Ez gyönyörű. Ugye Kányádi Sándornak van egy verse, az a címe, hogy Noé bárkája felé. Hát már eleve, ugye érződik a címből, hogy mi lehet a tartalom. Azt írja benne, persze sokkal szebben, mint ahogy én most ezt elmondom, hogy össze kell gyűjtenünk mindent, a legutolsó tájszót is, és be kell vinnünk a bárkába, mert szükség lesz rá, amikor a világ majd olyan helyzetben lesz. És valahogy ezt megérezték. Kodály, Bartók is, de hát az elődeik is már, és akik utánuk jöttek, azok is. Most az a dolgunk, hogy ezt az elképesztő tudást, amit ők összegyűjtöttek, ezt bevigyük az iskolába, a gyerekek mindennapjaiba, mert ha ez bezáródik könyvekbe, CD-kbe, felvételekbe, akkor halott anyag lesz. Hogyha ezzel elkezdünk dolgozni, énekelni kezdjük, zenélni kezdünk vele, mesélni kezdjük, akkor ez élő lesz, és ugyanúgy fenn fog maradni a CD-k meg a könyvek nélkül is, mint hogy fennmaradt 1000 vagy több ezer éven keresztül. De a kultúra nem jelent más, mint az, hogy csináljuk. Hát ugye megint csak Kodályt lehetne idézni, hogy az elődök kultúrája egy-kettőre elpárolog, ha minden nemzedék újra meg nem szerzi magának. Kedvenc kifejezésem az a kultúra támogatása és a kultúra ápolása. Tehát a kultúrát nem kell külön ápolni, az, hogy valamit csinálunk, az maga a kultúra, ha csináljuk. Hát igen, és ugye tévesen azt szokták mondani, hogy ez hagyományőrzés, amit a búzaszemben is csinálunk, hogy őrizzük a hagyományt. Dehogy is őrizzük a hagyományt. Mellékesen megtörténik ez is, hogy a hagyomány megmarad. De ez nem hagyományőrzés. Azt, amit elődeink összegyűjtöttek a 21. században, ha használjuk az iskolában, akkor a 21. századi gazdasági, társadalmi, vállalati igények szerinti fejlesztéshez használjuk. Tehát ez ugyanarra szolgál, mint annak idején, hogy jól működjön egy társadalom, és az egyén benne minél nagyobb személyes fejlődést érhessen el. Erre való a néphagyományunk most. Úgyhogy igaza volt egyébként a régi mondának, hogy Csaba királyfi és vitézei eljönnek segíteni, meg Szent László és vitézei eljönnek segíteni, ha baj van. Hát itt dörömbölnek a néphagyomány csillagösvényén, csak be kell engedni őket az ajtón. Még azt mondják, nem illik a tánc a magyarnak. Nem mondjuk, az rabanyát. Ne sarkantus, ne sarkantus, ne sarkantus, fűzönös, fűzönös, élőgönös, partjárgönös, partjárgönös, ne sarkantus, ne sarkantus, ne
Említetted, hogy az iskolátokban napközben van a művészetoktatás, zömében zene, de ugye van tánc, más is van még? Igen, hogyne. Elmondod? Hogyne. A gyerekek óráinak a harmada népművészeti óra. Művészeti és népművészeti óra, javarészt népművészeti egyébként. Úgy van, hogy van 2 táncóra, ezt betettük a testnevelés órákba, erre lehetőség van, minden iskola megcsinálhatja, 5 testnevelés óra van egy héten, ebből 2-n lehet néptánc. Oda bevittünk 2-t, és még van egy plusz néptánc órájuk is egyébként alsóban. Van 2 zeneórájuk, ez javarészt népzenét jelent, de van zongora, gitár és fuvoloktatás is, ezek a klasszikus hangszerek. A népi hangszereknél van koboz, tekerő, citera, hegedű, duda, furuja és ének, és ezekből kis zenekarok vannak, tehát itt van kamara zenélés is elég szépen, gyimesi, moldvai, délalföldi, bakonyi zenét játszó kis zenekarok vannak, és aztán a táncházakban is ők muzsikálnak. Van 2 népdal alapú szolfés, vagy népzen alapú szolfés, van 2 népdal alapú énekóra, 2 őskép és magyar népművészeti motívum alapú rajzóra, és van egy kézműves óra, ami ugye technika óra címszó alatt megy, de kézműves óra valójában itt a népi kézművesség elemeit gyakorolják a gyerekek. Az elsőben szövés van, körmöcske és egyebek, másodiktól csipkeverés, algoritmikus gondolkodás, csak jelzem, tehát a digitális kultúrára való felkészülés, csipkeverés, érdemes bevinni az iskolákba, bal-jobb agyfélteke, bal-jobb kéz, hát szóval sok haszna van. Még azt nézegetjük, hogy diszgráfia és diszlexia ellenes tevékenysége. Mi úgy gondoljuk, hogy igen, de még egyelőre csak felületes tapasztalataink vannak róla. És aztán ez a kézművesség, ez megy tovább, és hímzés, kötés, horgolás, majd aztán apróbb, hát a 8-asaink most éppen kötényt szabnak maguknak, meg kis ingecskéket, meg ilyeneket, és ezeket varják meg. Tehát ez egy nagyon vaskos dolog. Itt a gyerekek óráinak az 1/3 művészeti és népművészeti óra. Azt kell, hogy mondjuk, hogy minden napra van nagyjából 2, kicsit több, mint 2 órájuk, ami ezzel foglalkozik. Igen. És ugye benn van az órarendben. Tehát nagyon szépen mozaikosan sikerült összeállítani az órarendet, adott esetben lehet már reggel 8-kor táncóra, lehet 10-kor zeneóra, szolfés és egyebek, és ez azt jelenti, hogy nem fáradnak el egyben, hanem mindig fel is frissülnek közben. Persze a végére azért 3-4-kor, amikor hazamennek, alsóban elég fáradtak. 2 kérdésem van, amit elmondtál, az a gondolat. Ezt a gondolatot bárki megcsinálhatná? Vagy ez nagyon sok egyéni megoldással jár? Bárki megcsinálhatja. A Búzaszem iskola mindenben megfelel a mai NAT feltételeinek. A NAT nyújt annyi mozgási szabadságot az iskola vezetőknek és a tanítóknak, tanároknak, hogy ezt megtehessék. Kreatívan kell hozzáállni, ez biztos, de a NAT az igényli a kreativitást, nem zárja ki az életből. Tehát azt kell, hogy mondjam, hogy bármelyik magyar iskola megcsinálhatná ezt, függetlenül attól, hogy egyházi fenntartású, állami fenntartású, vagy éppen alapítvány. Csak a személyen múlik? És a kreativitásán? A gondolaton múlik. Hogy az a gondolat, hogy a magyar néphagyomány érvényes dolgokat hordoz a 21. században, azt magadévá tudod-e tenni. És ha magadévá tetted, akkor meg tudod csinálni. Ugye érdemes újra elmondani a 4 alapelvet. Kereszténység, magyar néphagyomány, családiasság és természet. Ugye Kodály azt mondja, hogy a néphagyománnyal tudatalatti magyarságot tudunk átadni. Hát ez itt van a 21. század, amikor a gyökértelenek elvesznek. Akinek van gyökere, az pedig megerősödik, és képes jövőt mutatni a nemzetének. Alapvetően fontos lenne, hogy ezzel a tudatalatti magyarsággal éljen a magyar nemzet. Ez hogy kapcsolódik a tanárképzéshez? Mondom. Igen? Mondom, ma a tanítók és az óvónők képzéséből a magyar néphagyományt a legtöbb helyen kivették. Van ilyen speckolként, hogy tanulhatod egyébként még ilyen különleges valamiként, de nincs benne a nevelés alapjaiban.
Feladtunk nemrég egy hirdetést, óvónőket keresünk, mert óvodát szeretnénk szervezni. A következőképpen hangzott a hirdetés. Keresünk olyan hívő óvónőket, óvodapedagógusokat, bocsánat, mert jöjjön csak férfi is, méghozzá minél több, annál jobb. Szóval keresünk olyan hívő óvodapedagógusokat, akik képesek 77 népmesét fejből mesélni, 77 népi játékot játszani, 77 vagy 777 népdalt énekelni, 7 magyar táncot táncolni, és legalább egy olyan népi hangszeren játszani, amihez énekelni is lehet. És akkor a jelentkező nem kérdezi meg, hogy ez vicc? Ha mindezeket nem tudja, volt egy ilyen mondat is, akkor megtanítjuk. Aha. Szerintem így kellene kijönniük az óvónőképző vagy az óvodapedagógusat képző intézményekből, és a tanítóknak így kellene kijönniük a tanítóképző intézményekből. Mert hogy ez, hát ugye a gyerekek személyes fejlődésének az alapja. De ez hagyján, de hogy Kodály nagyon szépen mondta, tudatalatti magyarság. Ez a magyar állam alapja. A magyar kultúrán alapul a magyar állam. Ha nincs magyar kultúra, nincs magyar állam. A magyar kultúra a magyar állam alapja és a létének az egyik értelme. Igen. Ennek a kultúrának a fenntartása. Tehát most már nemzetbiztonságról beszélünk. Mindenképpen erre kellene, tehát amikor a képzésről beszélünk, akkor ezt kellene tenni. De nem ezt tesszük pillanatnyilag, ez nagy baj. Nagyon köszönjük, hogy eljöttél ide hozzánk a Kodály műhelybe. A Magyar Kodály Társaság nevében is szeretném megköszönni, és zárásképpen visszakanyarodok az első kérdésemhez, ugye, amire azt válaszoltad, hogy te megtagadtad a zongoratanulást. Most, hogy itt vagy a saját iskoládban, ahol körbevesz a sok koboz, meg fuvola, gitár, tekerő, meg amit még elmondtál, azóta megjött a kedved a hangszertanuláshoz? Énekelek és táncolok, ennél maradtam. Már próbáltam egyébként, hát... Még van idő. Még van idő. Igen, ebben igazad van. Köszönöm szépen, hogy eljöttél. Én köszönöm a meghívást. A nézőinket és hallgatóinkat pedig szeretném megkérni, hogy iratkozzanak fel a YouTube csatornánkra. A Magyar Kodály Társaság minden hónapban egy újabb adással és egy újabb vendéggel érkezik. Köszönöm mindenkinek a figyelmet.